Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Szevasztok! Hello, welcome everyone! Willkommen! Grüße meine Freunde! Hola chicos e chicas! Itt egy egészen új kalandba fogunk belevágni. Vajon a border lesz, az miért áll meg, ha elveszem róla a fókuszt? Hát, ezt most nem fogjuk megtudni. Baj legyen. Szóval, ez a középkori kaland lesz a ténykedésünk tárgya. Nagyon érdekesnek tűnik. Középkorba játszódik, nem kitalált helyszínen, nagyon történelemhű, elvileg, mind a környezetet, mind pedig a történeti kontextusát tekintve. Kovácsnak a fiával fogunk csattogni a Cseh Királyságba. Ez ugye bevezetőből kiderült, hogy 4. Károly után vagyunk, amikor is a fia átvette a halála után a trónt. 4. Károly ez egy nagyon jó király volt, hát a fia az nem annyira. Tehát ő nem annyira az uralkodással volt elfoglalva, mint inkább a piálással, meg a tibornyázással. És hát ebből lettek problémák. Tőle a trónt a bátyja, tehát aki testvére, ez nem, biztos, hogy a bátyja. Akkor miért nem ő a király? Első Zsigmond, aki ugye magyar király is volt, és hát úgy vette át a trón gyakorlatilag, hogy elrabolta a saját testvérét, és rákényszerítette, hogy adja át ezeket a jogosultságait. Hát ezt ő meg is tette, ami után itt a Cseh Királyságba is nagy erőkkel bevonultak, és itt csöppenünk bele a történetbe. Hát nagyon kíváncsi vagyok. A játék nagyon nehéz elvileg az előzőek mellett, úgyhogy érdekes lesz. Azt mondom, hogy vágjunk is bele.
Ugye ez valahol a 15. század eleje lehet, tehát én 1400, ott írja is, igen, 15. század eleje. Féltestvére a Zsigmond, King Sigismund of Hungary, magyar szál is van. A játék elég nehéz, elég jól néz ki, CryEngine alatt fut. Hát a látványvilág elég meggyőző. Megszabadulás a címet is csak. Mennek a nagy szénbányászás. God bless. Same to you. Today's a scorch. Isten áldjon, téged is. Well, husband, how Ma. goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. This Hol hour? van Harry? Még mindig aludtam, amikor elmentem. Well, Mit it csinál? looks like he was out all evening, drinking like a lord. Egész nap. Go and get the What lazy went bones dead? up then. Quick clout round the ear should do it. Gyerünk, dolgozom mindenki. Az a gyanúm, hogy mi leszünk Harry, azaz Harry. Az volt a fater, ez a muter. Hát tényleg Henry! Harry húzza a Get lódert. up now. There's work to be done. Kelj fel, dolog van. Get up or I'll come get you up, you slugabed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Fater The már breakfast is on the table. kapjam össze Wait, magammal. what's this? Mi az Have you ott a been- kezeden? Oh, Mit Henry. csináltál? How many times have I told you about fighting? Hányszor mondtam neked a harcolás? It's just a scratch. Ez csak egy You've karcolás. been at that sword play again, haven't you? You'd better Megint pray your father doesn't get to kardoztál. hear of it. Mi? You know how he feels about Tudod, it. hogy mit gondolok Don't worry, it erről? wasn't that. Na, aggódj. Nem az volt. I just scratched myself is all. Csak megkarcoltam magam. well. Aha. Just don't come crying to me if you really do get hurt. Oké, csak Now nem get siránkozz up, nekem, ha you rogue. tényleg fájni fog. Na. Kelj fel, te haramia. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last Mit night? csináltál az előző este? Na, azt mondja, hogy karakter. A dialógus első két választása hatással lesz az alapvető karakterisztikámra. Ha nem vagyok elégedett, ne aggódjak. Később lehet tovább fejleszteni ezeket megkötések nélkül. Na, mit csináltunk az előző este? Azt mondja, hogy beszélgettünk a kocsmában,
táncoltunk, Biancával voltunk, vagy dolgoztunk a Forcs, a Kovács műhelyben. Na, hát mondjuk azt, hogy mondjuk Biancával voltunk, mert az a vitalitást növeli. Birgonzkodom. I was with Bianca. We were, Beszélgettünk. Talking, were you? Beszélgettetek. Így That's what you hívjátok? call it, is it? Stop it, Ma. Hagyd abba, mama. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. Úgy It's érzem, valamit connected nem with that mondasz. scratch on your Minden. hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. És ami kapcsolatban van a kezeden lévő sebbel. Mi legyen a másik? Hát legyen az agilitás. Mondjuk azt, hogy ijeszkodni tanultunk Matthiastól. No. It's just Nem, Matthias was teaching me archery. Matthias Archery? ijeszkodni Do you tanult. want to become a poacher? Ijeszkodni. Have you any idea of the punishment for that? And where did you get a bow, anyway? Oh, come on. I've no interest in poaching. It's just a bit of fun. Christ, give me strength. Just don't do anything stupid. Ne csinálj For the semmi love of hülyeséget. God. Az Promise. Isten szem elmél. I Megígéred? promise. Megígérem. Szavas, Saca. Nem skodázok ma. Majdnem minden versenyen ki voltam ütve, úgyhogy most elengedtem. Meg a sok probléma volt azzal a pályával. Nem vagyok benne biztos, hogy minden megoldódott. Hogy vagy? Na. Hú, nem láttam mit... Ja, igen. Azt mondja, hogy én tudok kérdezni. Mondjuk azt, hogy éhes vagyok. Can I get something to eat? Tudok valamit I left some kajálni? breakfast on the table. Help Hagytam neked yourself. reggelit az asztalon. Szolgáld ki magad. Fater mérges rám? Is father angry with me for sleeping late? He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for SimRacing. Fater He's nem not as boldog. young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. GT3-at tolod már az iRacingbe? Az igen. Mennyit költöttél már rá eddig, ha nem vagyok Windish Greats? Jó, elég volt ennyi beszélgetés. Szóval azt mondta, hogy van némi elintézni való a Faternál, meg hogy vihar közeleg, remélem nem igaz. Reméljük, hogy nem igaz. Olyan szép nap van. Na. Oké. Na, és akkor... Hű. Szenzit kicsit lejjebb vesszük. Mondja, hogy ez lehet itt a kaja. Eat. To eat food. Fel kell venni. Ha leülök, akkor fel tudom venni. Alma. Ha ülök, akkor nem tudom felvenni, de jó. Hát akkor vegyük fel állva. Ne üljél már le az anyád úristen, itt most álltam fel. Ott alul mutatja, hogy... hogy éhes vagyok. Na, alma. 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 Ott is van alma. Az összes almát összeszedjük. Van kenyér. Van kaja. Valamilyen kása jellegű dolog. Ezeket nem lehet fölvenni. Na! Csattogjunk tovább. Figyeld, már ebből is lehet enni. Na, együnk csak. Tik, tik, tik. Hopp, és már jól is laktunk. Nagyszerű. Ez mi?
Azt is felvesz. Ilyen fog halni a családöcsém, mindent elviszek. Na nézzük, mi van még itt. Ó. Gyere vissza. Ó, mert egyébként szépen meg van csinálva. Ezt kell, hogy mondjam. Jó hang, saca? Ez mi? Azt mondja, hogy... Ja, hogy itt több mindent föl lehet venni. Ah, take all. Azt is felvesz. Csomó répa. Alma. Nem terhelődök én ettől túl? Ott írja, hogy 19 kg per 70. Aha. Na jó. Azt mondja, hogy menjek a faterhoz. You discovered Greenstone. Az a neve ennek a helynek. A fater is nyomatja a kardot. Beszéljünk. What's the matter with you, Henry? Didn't you Jó hear van me veled, calling Harry. you? Hallottad, hogy hívtalak? Ó, társalgás. Azt mondja, hogy néha szükségem van a meggyőző képességemre, hogy elérjem a céljaimat. Ha beszélek az emberekkel, akkor választhatok, hogy milyen benyomást akarok kelteni bennük. Van a sima beszéd, a szociális státuszból és ismertségből való meggyőzés, konfrontáció, lehet benne alkudozni, meg lehet használni egyéb skilleket is időnként, mint például a lovaglás. Aha, ott van, hogy a beszélget a reputációs... Aha, jó. Oké. Na, hát az jó hír. Köszi, saca. Pénteken nem leszel az ACC-n? Még mielőtt lepattansz. Na, hát beszélhetünk. Paterra. Mondhatjuk, hogy csinálnom kellett valamit. Hát a faterral ne vesszünk össze, kérjünk tőle Sorry, Father. elnézést. I was taking a stroll and lost track of time. Somehow I had a feeling I was seeing everything for the first time. How, my boy? When are you going to get some sense? Meggyőztem. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool Hát igen, valószínű akkor nem fogják arrébb rakni. Won't wait. 60 éve. 60 éve úgy van, akkor nem. Sejthető, igen. Na, szóval Fatterra elnézést kértünk.
hogy kicsit elvesztettük az időérzékünket. Azzal bízott meg, hogy hozzunk neki szenet a kardhoz, amit készít. Amihez pénz kell, azt pedig valami kunas, vagy nem tudom, hogy hívják, mindegy. Valami passzi vett tőle kalapácsot, meg szögeket, meg ilyeneket. 143 éves hozzá meghalt. Az vége. Az vége. Hát abban a korban már nem rugalmas semmi. Szóval ő még nem fizetett. Nos, vagy hogy hívták? A kanos. Hogy menjünk és szedjük be tőle a lóvét. Utána pedig hozzunk még az öregnek sört is. Ja, és hideg legyen. Meg még valamit kell vinni. Ah, van térkép. Az mi? Ott vagyok én. Elég érdekesen. Azt mondja, hogy mi ez az A. Ott kell vásárolni a szenet a piacon. A B. Mondom a B. Ó, lehet kardforgatás leckéket venni. Itt lehet venni kocsmában a sört. Aha, itt meg a Kunesnek hívják a csávót, ott lehet behajtani tőle a lóvét. Jó, az mi? Greenstone. Ja, igen. Pick up the crossguard at the... Crossguard. Mi az a crossguard? Ott kell még felvenni valamit. Jó. Erre próbáljunk. Kezdjünk arra. Az van legközelebb. Menjünk csak oda. Ez a kastély. Szevasz, Jaroszláv. I'll be with you. I'm with you, Henry. Isten állja. Vele, téged is. Hogy vagy? Father sent me. We're forging a sword for SimRacing, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Sasau. Oké, az a keresztes és a... They're here. és a Chamberlain fogó. gave them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've never seen anything so fine. No. I can't wait to see the sword. Just make sure you don't botch it. When did I ever botch anything? Where shall I start? Shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening. Right away, your lordship. Na, megkapjuk. Az a kardnak a keresztvasa. Magnificent. Shame I can't keep the sword for myself. Meg a Well, I better fogantyú. go if we're to get the job done by this evening. Godspeed. See you later in the tavern. You certainly will. After today's work, the ale might even be on me. Na, meg is kaptuk. Ez megvan. Crossguardunk már van. Lehet adni a faternak? Az fater, itt a crossguard. About time. Have you got everything I wanted? Na, még nem. Not yet. Not yet. I'm working on it. And how much longer will it take? Get a Uh-huh. move on. We have to finish that sword today. Ma be Or do you kell want me to look a fejezni. fool in front of Sir Radzik? No, I don't. I'll be back soon. Ma be kell fejezni a kardot. Szabad bolondá tenni az öreget a Sir Radzik előtt. Mi van még itt? Ez az. Ez. God be with you, Kunesh. Isten What do you áldjon, want? Kunes. Mit akarsz? Ez egy bunkó, azt rohadt életbe. Hát... Pater küldött My a father pénzért. sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. Ó, I've got nothing. Clear fejsze! off. Fejsze!
fejszét adott neki, kalapácsot és szögeket. Azt mondja, hogy nincs pénze. Milyen meglepő. Jó, azt mondja, hogy fizes legalább szerszámokért. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he Tudod, went jó, to hogy the sokkal bailiff about többet it, you'd adott, be in mint deep a water. kalapács és a At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. Azt mondja, takarodjak, vagy különben rajtam fogja kipróbálni a... Tudom neki azt mondani, vagy rajtam fogja kipróbálni a fejszét. Azt mondja, hogy számíthatsz egy látogatásra a fatertól, vagy a tartozást meg kell adni, vagy fizes kocsma töltelék. Hát mondjuk azt, hogy számíthat egy... If that's the way you want it, I'll tell father you won't pay and you can tell him what you told me. And don't come back. Mondja, hogy a legtöbb küldetés különböző módon is megoldható, meggyőzéssel, rablással, stb. Itt a fejsze. Lopjuk el a fejszét tőle. Kalapács nincs itt valahol. Itt hideg lehet a tél, ha ennyi fát raknak el. Ó, trader. A ló, ezzel nem lehet kezdeni semmit. Még egy ló. Na, vannak csirkéi is. Jó, elment. Elviszem a csirkéit. Nesze. Jó lesz az fizetségnek. Na, vedd már fel. Elviszük gyorsan a fejszét is. Hogy... Ta-ta-ta-ta-ta. Velem nem fogsz kicseszni a cseh. Azt mondja, hogy ha muszáj lopnom, akkor úgy csináljam, hogy ne lássa senki, és minél messzebb adjam el attól a helytől, ahol loptam. Mert hát tudni fogják, hogy loptam. Rossz. Come on up and take a look. I've got everything you need. Day or night, at home or at work. Everything for work and home. Ez kell nekem az a csávó. Come right up and take some home. Good health to you. Szevasz. Na nézzük. Nekem igazából csak egy kis szén kell. Add to basket. Egyet adja. Fizetnem kell 6-ot. Mennyim van? Ha nincs egy büdös vasam. Az jó. Adjunk el neki valamit. Adjunk el neki almát. 6 darab almát kapsz érte. Check the basket. Megszerezzük mit a dolgokat, gyerek. Mondja, hogy lehet alkudozni. Nem alkudozom, nekem így. Almából van annyi, mint a szemét. Na, hát akkor ez már megvan. Lehet, hogy 10 kell belőle venni, az baj. Majd meglátjuk. Na. Hogy? Próbáljál meg visszavenni a fejszét, a kalapácsot és a szögeket.
Más úton. Nézzük meg, mennyibe kerül a... Mennyibe kerül a sör. Itt lesz benne sör. Hoppá. Beteg. You can't be serious, Deutsch. In insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Pont arról vitatkoznak. What is this Wenceslas for a king? Kinek volt igaza? Zsigmond királynak, vagy a régi királynak, a testvérének, aki nem csinált semmit. God be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. Ez német, és ugye a német-római császárság mellett törláncsál. Do not blaspheme, Alex. No, it's true though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Ratzik is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your Diet will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but... Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? You're too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Meg akarják leckésztetni. A német fickót, aki ott nagyon kiabált. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some turds will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Come on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. A balhéba, Henryt is. Hal, are you with us? Szóval jössz vagy nem? Ki akarják dekorálni a németnek a házát. Hát valószínűleg lótrágyával. Azt mondja, hogy... Azt mondhatom nekik, hogy segítek, de akkor ők is segítenek nekem cserébe, vagy csak simán segítek, vagy nem segítek. Hát ők segíthetnének visszaszerezni akár a cuccot. Jó, mondjuk azt, hogy segítek, de akkor segítsenek ők is. Alright, I'll do it. But then you have to give me a hand with something. What do you need? Kunesh owes money to father and doesn't want to pay. Kunesh Try talking to him, fatternak pénzed nem akar fizetni. I need more than words to get coin out of him, and I Beszéltem can't vele, de handle nem it on my figyelt own. rám. No problem, we'll back you up. Just as soon as we're done plastering Deutsch's house. I'll be happy to sort out that drunken oaf. Alright, let's go while Deutsch is still sitting safely in the tavern. Azt mondja, hogy örömmel segítenek. Megleckéztetni azt a szeszkazánt. Én is vihetnék egy pár csirkét, csak nem biztos, hogy jól jön nekik. 13. Benedikt pápáról is tanultam most valamit. Nem lehet menteni?
You have no savior snaps. Oh, valami kell ahhoz, hogy mentem. Na mi van? Azt mondja, beszéld meg támadás tervét a barátaiddal. Beszéljük meg. So are we doing this or not? Na, csináljuk, vagy nem? We have to check that the coast is clear. Először meg kell nézni, hogy tiszta a terep. But maybe you noticed after all these Német ott years van a that he has a kocsmában. wife and a son. Tehát van neki egy fia, meg egy felesége. Aye, it is. Henry, És you az go mirror gond? her away Igen, somehow. az az. Why me? Valahogy csard el őket, Henry. Miért Because you're én? the clever one. Hát, mert te vagy az okos. Igen. Hát, nálatok biztos, How hogy are you, okosabb. Henry? Hát jó haverjai vannak Henrynek. Ez a házuk. Azt mondja, hogy csaljam el feleségét. Ez a felesége a németnek. Hát csaljuk el. What do you want, lad? Mit akarok? Azt mondja, hogy a férjed problémát csinál, bajba keveredik. I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. Hmm? I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Elmesélte neki, hogy a kocsmában szidja a királyt és dicsőíti a... elment. Dicsőíti a Zsigmondot. Azt mondta, hogy a felesége, hogy ó, Isten, hát még a végén a pápába is belemegy. Azt mondja, hogy hát igazából róla is beszélt. What are you waiting for, soldier? Na mire vársz, katona? Fire the trebuchet! For king Na. and country! Tűz a trabuséval. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Most már nem lesz olyan fehér a ház. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Mit csináltak? Hey, Hans, can't you see? We're Nem láttad? decorating your Ez house lesz a for fia you. It's like valószínűleg. your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. Ja, igen. We're just doing what we have to do. Poor sons! I'll make those smiles off your faces! Letöri a I'd like to see mosolyt you az try. arcunkról. What are you doing here? Szeretném azt látni. Zbizek. Mit Hanging csinálsz out ott, with this Zbizek? boxy Deutscher? Ezekkel a Maybe you'd like to try németekkel out the lopsz? latest German fashion. Fucker! I'll make you pay for that. Na, mindenki pélni fog. Hát mi egyre többen vagyunk. Go and get revenge. Azt mondja, hogy tudok jabbelni, kickelni. Vannak itt. Na. Lássuk. Hé, hopp. Aha, szüsd már meg te is. Ez az. Na, végre ketten ütünk egyet. Na, ez leült. Gyerünk. Annak is. Ajaj. Egy paroszlengő. Még egy. Jó, ez is megadta magát. Run, you cowards! Na, We better fucking run, too. ekegettük. Zbizek, what are you doing? We don't have to run. We Ezek have the kaptál right. egy párat az arcodra. Sorry. It's just that's never happened to me before. Az mit Damn csinálni? it, lads. What do you think you're playing at? Are you trying to get yourselves in trouble? Oh.
mondja, hogy nem hagyhatjuk a királyt inzultálni. The Mondjuk Deutsch was ezt. insulting King Wenceslas. He got what he deserved. So that's why. Deutsch isn't a bad fellow, but he should drop this nonsense about Sigismund before someone torches his house. So you don't mind that we... De a német nem egy rossz arc, de abba kéne ezt hagyni, mielőtt valaki felgyújtja a házát. I serve my lord, and my lord serves the king, and that's Wenceslas. Ez jó válasz volt, But úgy what to do látom. with you now? The Deutsch will make trouble if I let you off. So I won't go to jail? Ha! Who paid for your grub? You know what? The Deutsch got what he deserved. Tudod mit, a német megkapta, amit érdekel. Straighten it out somehow. Now Majd beszélek clear az off before I apáddal. change my mind. Na, húzzatok innen, mielőtt meggondolom magam. Oké. Nekem nem kell kétszer mondanod, öcsém. Na, megúsztak a balhét. Kidekoráltuk a házat. Na, ez is meg. Nézzünk egy mappet. Azt mondja, hogy... 10 kell venni. A fenegye meg. Az baj. Azt mondja, hogy... tudunk venni kardleckéket. Na, ezek csak... Hey, Pip, do you want to learn something? No. tőle lehet. I don't think so. Thanks. Suit yourself. Hail to the hero. Have you recovered from yesterday's great wound? It was nothing. Except mother Begyógyultál már tegnapi nagy sebesülésedből? Az semmi. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Anya nem örült neki. Where there's Hát igen. weapons, there's death. Senkinek az anya nem örül, hogyha valaki I don't want to rot in this hole. érdeklődést mutat a fegyverek iránt. I want to live and see the world. The world's a dangerous place and I need to know how to protect myself. Henrynek nagy tervei vannak, nem itt akarja leérni az életét. I have to leave. So, are you ready to get stuck in? El fog menni ez a csávó. Azt mondja, hogy még utoljára akarok-e venni tőle a leckét. Igen. Yes. All right, I wait on the ground by the sheepfold as usual. Na, akkor vár engem. Vár engem a birka karámnál. Mint mindig. Jó, menjünk a birka karámhoz, de előbb fedezzük már meg azt a sört. Az a kocsma. Hát úgy néz ki. De nem itt adják a sört. Ajtó, igen. Hát a túloldal. Be kell menni. Semmi. Tehát a túloldalra kéne menni. Lockpick, akkor ez nem az. Ez open. Hát ez se a kocsma. Hol van a kocsma? És az. Na, nézzük meg még ezt a térképet. Itt. Ez itt a kocsma már pedig. De hol lehet venni sört? Várjál. Ez a csajom. God be with you, Henry. Na, Isten áldjon, Henry. A Bianca. God save my lovely. You're looking well today. Na, már meg You is too dicsértük. handsome. What brings you here? Mind a ketten jó vagyunk. Azt mondja, hogy mi hozott ide? Hát mondhatjuk neki, hogy a sör, vagy az, hogy te. Legyünk romantikus. Your beauty, of course. A szépséget természetesen. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Hát van esze a csajnak, megkérdezte, hogy a szépségen kívül mi hozta még ide. Azt mondja, hogy...
Faternak egy I need ale for father. As the gentleman wishes. But wait though, there's a catch. I've no money. Kunesh owes me and he won't pay up. Leave it to me. But you have to pay me back this evening. You're the best girl a man could wish for. Your father wants a cool one from the cellar, doesn't he? Wait here while I fetch it. Na, hoz nekem a pincéből hideget a Faternak, mert tudja, hogy úgy szereti. Meg is. Thanks. It's on És me nem kell today. érte fizetni. You Most. can pay me back this evening. Don't worry, dearest. This evening I'll see you right. Oh, De még ma meg kell I adnunk. do hope so. Thanks. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Vaniak? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. But what in heaven's name are you up to with him? He promised to teach me how to use a sword. What use would that be to you? Enough. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite Savior Schnapps. Oh. Really? You're an angel. Na, I megkaptam a hope you Savior thank me properly Snaps-et. later. Most meg bet tudok I will. menteni. Kaptam 5-öt. Aha, az a Quick Save, a Savior Snap, a játék pedig automatikusan ment, amikor az. És hát lefekszem. Oké. Na. Oké, hát 10 szén kell, az nem jó. Fighting lesson. Ezt kell szereznem. És ott vannak a haverok. Jó. Menjünk először. Vegyünk leckét tartozásból. Combat Arena. So, can we get started? Na, kezdhetjük? We can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Na, megmutatom neki, amit eddig tanultam. Very well. Let's start with the basics. Kezdjük az alapot. Keep moving. Your life depends on it. Mozogjak. Ezen múlik az élete. All right. Now try to hit me. Na, You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different sides. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Fine. Good. Once again. Fine. Hát rohadt nehéz harcolni. Once again. Good. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Na, próbáljuk meg szórni. Nice. Now you're getting it. Good. Once again. Good. Let's try something else. One strike I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, follow it with another. Csináljak egymást követő támadásokat. Okay. Várjál már.
Kifulladtam. De ezt megfelelően időzíteni kell. Ez most meg volt. Nice. Jó. That's enough. I don't know about you, but I'm tired and thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master. Azt mondja, hogy ennyi neki elég volt. You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. There's nothing better than experience, believe me. Semmi nem jobb, mint a tapasztalat. Gyakorolni kell. Na jó. Nem mondom, hogy nagy mester lettem. Azt a 10 zenet ezt meg kéne még valahogy szerezni. Na, találkozunk itt a hülye haverjaimmal. Szerezzük vissza. Jó. Jó. Ebből baj lesz. Mondjuk 4-en vagyunk egyre. Alkémia. Tudok venni. Meg tudok magamnak főzni. Na, hát ne Friccel beszéljünk, mert Fritz az nem egy észlény, Matthias se. Inkább ez a Matthew-val. Az még a legértelmesebb. We sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? Actually, he caught me. What? Then how come you're here? He let me go. He's on our side. What? Na, elmesélte, hogy az you őr pulling az my pizzle? elkapta, de elengedte, mert a mi oldalukon van. He said he'll fix it somehow. Great! Looks like your dawdling paid off. Na, hát akkor mondjuk nekik, hogy kell a Kunessel kapcsolatban segítség. I need a hand with Kunesh. Sure, mate. You helped us, so we'll help you. Let's get to it then. Persze. Segítettél nekünk, mi segítünk neked. Na, akkor gyerünk. Kiverjük a szeszkazámból a pénzt. Kunesh, get out here, you old goat. I've something to show you. Csak ide a csirkét. Hol van? What the fuck are you here for? You want me to take a whip to you or call a catch pole? Just try it, you old drunk. Figyeld! Gyerünk! Ajaj! Ez az! Na, mi történt? Na, feladja. Jó. Take what you want. It's not much, but it's all I have. You understand? Na, megkaptuk Koneshnek a kulcsát. Find something. Keresünk valamit, ami... Hát... Hát ez tényleg nem a Richfield, gyerekek. Van kaja. Nézd, már szomjas vagyok. Kör nincs. Itt egy láda. Ez van a kulcs. Na, ott vannak a szögek, meg a kalapács, kérem szépen. Nagyon helyes. Jó. Vegyük meg a kajáját.
Csirkéket elvettük. All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last of this. Azért mondta, hogy nem most hallottam erről a sztoriról utoljára. Meg tudom most nem. Na, egész jól állunk. Ez mi? Igen. Na? Na, hát próbáljuk meg eladni a cuccot. Kereskedőnél. Welcome, Henry. Good health to you. Na. Kereskedjünk. Ó, van torcsom. Ja, ez nem az enyém, várjál. Ezt ő árulja. Szel. Na, adjuk el neki. Van 2 csirkém. 3 csirkém. Ez a csirke, ez miért drágább, mint az a másik? Ez valami turbó csirke. Mennyibe kerül? Ó, hát igen. Nem fog falnak menni. A levesem. Old boots. El tudom adni a cipőmet. Na, adjuk el a kalapácsot. Mit akarok csak eladni, mennyit muszáj. Azt mondja, ha? Jó. Na nézzük meg. 1,2. Nem emlékszem, mennyibe kerültek a szögek. Ennél biztos többe. El kéne adni valamit. Adjunk el almát. Tessék. Adjunk el 10 almát. Kezdjük ennyi almával. Sőt. Azt mondom, 11 almát. Jó. Adjunk el még répát is. 5-öt. Jó. Azt mondja, hogy check. Igen. Na, okodozzunk. Let's talk about the price. Beszéljünk az árról. Ja? Azt mondja, hogy az eredeti ár, az én áram. Get pay. Ha nagyon sokáig alkudozok, akkor az azért csökkenti a reputációmat. Na jó, nézzük meg. Azt mondja, hogy 3,3 az eredeti ár. Próbáljuk meg eladni 6 ér. Satisfied? We're getting there. Just drop the price a bit more. Jó, hát legyen 3-5. Tessék, velem lehet beszélni. What do you say to this? That sounds pretty interesting. A little less and I'll be satisfied. Én már. Még engedjek. Tegyük meg még egyszer ugyanazt. Akkor mi van? Tough luck. Na. Nem fogadta el. A fenegye meg. Ó, lehet tőle venni. Még én ezért. Méreg. Ellenmérget. Aztán. Próbálkozunk meg még egyszer. Jó.
Other, adjuk el a hammert. Vagy 0,2. Na. Csak megalkodunk. Let's talk about the price. Sure, why not? Én kisárnál úgy látom, hogy nem nagyon van értelme. Na, adjunk neki egy offert. Very well, I agree. Jó van. Nem alkudozunk tovább, ennyi pénzre nincs értelme, úgy látom. Ó, ezt is fel lehet törni. Na, vegyük meg akkor a szenet. Már lesz annyi lóvénk. Oké, azt mondjuk, hogy akarunk venni szenet. Jó. Ó, nincs ennyi pénzem, a fenegye meg. Nem baj. Kipótoljuk almával. Adjunk érte még 2 almát. Adjunk érte még 2 répát. A sajt ilyen rohadt drága. Hát mondjuk abban van valami. Hát, ezt a csirkét. Ja, aha. Adjuk el ezt a 2 fájtosabb csirkét. Pay 4. Adjunk el meg egy. Várjál. Sajtot. Akkor vegyük vissza a csirkéket. Hoppá. A csirkéket ad vissza. Remove. Remove. Ezt is. Igazából az egy sajt elég lesz. Trading items for 20 van. Hol írja az árát? Ja, itt van. Egyet eladhattam volna, és akkor megvan oldva az egész. Jó, egy sajtot neki. Oké, és akkor még kell 4, adjuk el ezt a csirkét. Igen, megadjunk el egy répát össze. Na, meg is van. Húzzunk vissza a faterhoz, mert letöri a derekunk. Csináltam. Mindjárt elájul. Jó. Abba hagyom a futást, mielőtt elájul. Beszéljünk az öreggel. About time. Have you got everything I wanted? Igen. Minden megvan. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Where have you been with that ale? It's as flat and warm as horse piss. Go back and get me another, and you can pay for it yourself. That's the price of stupidity. Meleg a sör. Úgyhogy vissza kell mennem. Bennem egy hideget.
Na jó, akkor viszont beugrunk a traderhez. Eladunk egy ilyen drága lettyet. Bele leszünk óvéval. Ok. Eladok neked egy Savior Snapset. Oké. Jó, és akkor mondjuk azt, hogy Let's talk about the price. ezen már valószínűleg van értelme. 9. Hát mondjuk azt neki, hogy adja érte 31-et. What about this? That's better. Drop it a bit more and we'll call it a deal. Engedjék belőle azt mondja. Assza? See now? I knew we'd come to an agreement. Na. Bele vagyok lógja valahogy. That's great. A bit of extra coin in it. Ah. Ja, Bianca. Greetings, Henry. Hey, már meg. Well, you're a sight for sore eyes. No. I'm back. I can see that. What's the matter? I need another pitcher of ale. The last one wasn't cold enough for Father. You want me to get it for you? Right. And a smile from you. Egy sört akar, meg egy mosoly. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't wait. Azt mondja, hogy... Ha? Mondjuk neki azt, hogy a német hülyeségeket beszélt, arra mit szól? Don't talk to me about him. He's a good customer. Egy jó vendég, de mindig a politikával jön, és lelőhetetlen. Well, I'd say he's in exceptional form today. Na, megint balhé lesz. Ez gyakorlatilag a tutoriálja a játéknak kb. El sem tudom képzelni, hogy ez később, hogy kell ebbe harcolni, még mert az rohadt meg. Na. Yeah, about time. Have you got everything I wanted? Yeah. I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Nézzük, mit csinált a szaszamester. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. A keresztvas. What does the inscription mean? Damned if I know. Mit jelent az Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Ennek vagy latinnak néz ki. Hát, this will be the finest sword I've ever made. Az a végső. We got the charcoal. Good. We'll fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really?
Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. Hát oda kis akciónkról He volt got what he itt a deserved. Got what he deserved, did he? Megérdemelte. You can go and clean up the mess you made and apologize to him. Ja, menjek és I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory Német jól helps fizet. nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Jól fizet Look me in the ember. eye, Henry. Nézd a szemembe. Do you understand? Értetted? I understand. Good. And we'll never have this conversation again. Nem akarok. So még you think egyszer it's erről right to let beszélni. traitors speak ill of our king? The boy gets caught making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish, and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Na, milyen bölcsességekre tanítja itt a Harryt. Meg akarok oldani ilyen problémát, Furnace is akkor ready? ne az öklemet használjam, Right, we'll hanem do the grip. győzzem meg. Szóval. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Do it. Good. Once more. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? Lengyelek, miért hagyta a Prágát, azt kérdezi. I had my reasons, Hal. Megvoltak az okai. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Itt vagyok. You remember Emperor Miért Charles? akarnék más? I do. Life was good under his reign. Better than now. Károly. He built half of Prague, Károly a király score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Anekdotázgatnak, milyen jó volt akkor. Sokkal jobb. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? És mi van Zsigmonddal? You think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. Ah. How's it going? Hát Zsigmondról még rosszabb a véleménye a fatárnak. Give it here. Csak mások. And we'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. Henry, are you all right? Terezát meg ide küldték a szögekért. Micsoda nőcsávász ez a hely. Mosolyog a Terezára. Valahol itt.
térképet? Klavérben van. Nem figyeltem, hogy mit mondom. Hol vannak azok. Mondd már meg, hol vannak a szögek. Figyeltem. Henry, are you alright? Tehát még egyszer mondja. Yeah, about time. Have you got everything I wanted? Not yet. I'm working on it. And how much longer will it take? Get a move on. We have to finish that sword today. Or do you want me to look a fool in front of Sir Radzik? No, I don't. I'll be back soon. Nem mondtál még egyszer, hogy köszönjük a Terezával. Here are those nails you wanted. Thanks. Ezek itt nem azok a szögek, de mindegy. She's fine. Hogy van Bianca? Why do you ask? Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. No. Fine lass, eh? Now, stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. Fejezem be. Írlését aztán. Na mi? Oda néz. Az igen. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. No. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. Na, most bemutathatom a nagy tudásomat. Oda néz. Ugye meg... Hoppá. Hát... You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life. Még sokat kell tanulni. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. Igazad van, az egy I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. Igazi mestere. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. A munkájának. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. Na, kész van, akkor küldje el a fiával. It's been an honor, Sir István. Have a safe ő meg journey. István, azt figyelj. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house.
talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them, or be Eri világot akar látni, meg You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. Az apja nem favorizálja ezt az ötletet. Hoppá. Valami készül. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Uh-oh. Az baj. Hey. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Fogjam a kardot, és menjek. Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword to Sir Razzie. Elmegy az anyánkén. He'll take care of you. He owes me. Én vigyem a kardot a Radziknak. Hát azt érdemes volt. Closing! Move it, people! Come on! We're running out of time! Oh, Henry! Thank God! Get inside quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Get through the gates! Hát azok itt jól lemészároltak. Hoppá! Pater most kap egyet. Ajjaj. Hát itt nem viccelnek a cseh. Come on, Hal! You can still make it! Run! Find a horse! Ride to Talmberg! Tell them what's coming! Warn them! Keresek egy lovat. Keresek egy lovat és menjek Talmbergbe, mondjam el, hogy mi történt.
Azt hiszem az esti táncolás az... Na, hol van az a ló? Hol az istálok? Csak quest... ott van. Get a horse. Hopp. Azok már nem velünk vannak. Be kéne jutni. Figyeld már, magyarul beszél. Ajaj. Azt hiszem itt most baj lesz. Miért nem veszi el a... már vérzek. Miért nem veszi el a kardot? Az ördögbe ez aztán kitartó. Na. Álljál már meg. Miért nem veszi el a kardot? Controls. Back, accept, use, movement. Primary, igen, abort, looking special attack block. Draw melee weapon, aha. Egyes. Most már mindegy, mert most már meghalunk. Ja. Elő kellett volna venni, azt mondja, nem baj, de mentettük. Ja, illetve ő is mentett, itt jó van. Így elő tudom venni a kardot. Mondjuk ott voltak vagy hárman, úgyhogy szerintem oda nem megyünk. A lovat kéne megszerezni. Lehet, hogy csak onnan tudok bemenni, mi? Aha. Hát ez remek. Nem lehet átmenni ezen a hülye kerítésen. Hát nem. Azt mondja, hogy elvehetjük, neki már úgy... Hoppá! Ajaj! Tess! Már! Ott már elég lenne ebben is. Na! Hát ezek a csém elintéznek. Honnan kerültek azok oda? Azt a mindenit. Még egyszer. Nem igazán látom, honnan kerülnek oda. Mondja. Hát, azt mondja, hogy... Ó, meg közben ide jött egy ilyen. Menjél már. Húzd elő a kardot. Azt figyelj.
Ajjaj. Azt mindegy, de rohadt nehéz. Na, fussunk csak. Hogy ezek itt jönnek utánam, csak nem néztem soha hátra. Akkor futás. Ajjaj. Hoppá. Kerítésen nem tudok átmenni. Ott jön egy. Ojjaj. Egy. Ajjaj. Tudjuk le. Adj. Még egyet. Még egyet. Ajjaj. Hát, ha ezekkel leállok harcolni, akkor vesztettem, hát 4-et nem lehet legyőzni. Főleg, hogy még kardozni se tudok. Futás. Próbáljuk meg megtalálni a kiutat, mert... Ott vannak a lovak. Hoppá. Az ördögbe, ez aztán kitartó. A picsába mi ez? Nyírjátok ki a fattyút! Olyan. Sajnálni fogod, hogy megjelentél. Azt mondja, hogy föl a lóra. Ha? Azt mondja, na, gallop faster. Ezt is be kell majd állítani. Jó, menjünk. Gyerünk arra. Mindegy, hogy merre csak menjél. Gyerünk. Katni tud. Hoppá. Ajjaj. Mi van? Fogytál az erő? Menjünk már. Ne fenelje meg. Ez nem jött össze. Hoppá. Ajjaj. Ott jön még 3. Kész. Jóva, jóva, jóva. Ez jó volt, csak ki kell menni a izéből. Szóval nem kell bemenni oda, mert itt van kinn a ló. Ez egy jó hír. Mondjuk az úton már különben Eri nem túl ügyes itt a sziklák között. Ilyen turva, hogy ezek a magyar katonák magyarul beszélnek. Bocs. De itt nem lesz hápacsám. Ne feszengj, te tatka! Most meglátod!
Gyerünk. Na, kettesbe kell rakni a lovat. Ó, hogy ezt nyomni kell. Gyerünk, gyerünk. Mennyi ló van itt? Oké. Na. Ó. Ajaj. Azt mondja, hogy vérzek. Valakit találnom kell. Na, gyerünk, gyerünk, gyerünk. De ott nehéz vezetni a lovat. Azt mondja. Na. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Hát ez nagyon durva. Tekerem a nyakat, te nyomoronc. Na, gyerünk, gyerünk. Sarkantyú, sarkantyú, vagy... Hát ez rövid lesz. Égetnek genyó. Ajjaj. Eltaposlak, mint egy tekve. Most véged. Ezt át kell állítani, ezt az irányítást, mert nem tudom irányítani a lovat. 6 kéz kéne hozzá körülbelül. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Hoppá, meghagytam. Nézzük csak meg ezt a lovaglást, mert ez így nem megy. Szóval movement, igen, combat. Other. Horse. Igen. Hát ezt nem is lehet állítani. Ja, itt van. Nem, ez a sprint. Érdekes. Na jó. Próbáljuk meg még egyszer. Nála van a lovunk. Na, gyerünk, gyerünk. Tudom, hogy fog végződni. Miért nem kezd el a ló futni? Fussál meg, könyörgöm. Eltaposnak, mint egy tetve! Megáll. Megöllek, te büdös! Megöllek, te büdös? Na, gyerünk, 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 gyerünk. Megdög lesz! Left. Talmberg is to the left, along the stream. Arra kell menni. Hát, az a baj, hogy... Szép napdallak, te Milyen káromkodások vannak ebben? Hát azért...
jobban is elmagyarázhatná ezt, hogy kell lovagolni, mert hogy rohadtul nem akar lovagolni. Hogy valami ütem szerint nyomni kell. Na, gyerünk. Nem arra, igen. Most mint a gyorsabb lenne. Left. Hamburg is to the left, along the stream. Hamburg, gyerünk. Kitekerem a nyakat, te nyomoron! Éget, te genyó! Megöllek, te büdös! Gyerünk. Ott fut valaki. Szétszabdallak, te postalica! Kibaszott veled! Ja! Ja! Na. Ja! Hát, ez rövid lesz! Ja! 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 Tudod, hogy fog végződni? Kapsz egyet! Ja! Ha, értem. És hát azt menjél meg, könyörgöm. Run for it! Szemért. Go! They'll kill you all! Flee! Please, anyone! Menekülj! Szétszabdallak, te postalica! Kivelezlek, te fasz! Milyen csúnyán beszélnek. Megdöglesz! Jó, csak sikerült odaérnem. Oh my God! Hey! Jesus Christ! Érje már ki valaki! Help! Guys, you've been attacked! Do something! Help! Quickly, everyone! Get your asses here! Hey! And loose! Hagyjuk! Húzzunk innen! Na hát ez már mondjuk egy komolyabb bár. Quickly! We're closing the gate! Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Hozzon valaki vizet. Port. Meg kötszert. Tell me, boy, who are you and where are you from? Mondd meg, fiam. What in hell's Ki vagy name és honnan happened? jöttél? I've come from Mi a Skalitz. pokol történt? They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Elégették, megöltek Who mindent. burned it to the ground? A huge Kicsoda? army. They Nagy attacked without hadsereg. warning. And they weren't Megtámadtak. Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen Nem- armor like it or heard their language. Nem csehek, és Maybe nem Tatars? németek voltak. Nem ismeri a magyarokat.
Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. Tatárokra tippel. First, let's have a look at that leg of yours. Hát nem tatár. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Szorítsd össze a fogadat. Meggyógyított. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. Nem talált el a csontot. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? Kell kötözni és mindenre. There you go. Good as new. Olyan vagy, mint új karodban. Thank you. Nem úgy néz ki. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Lord Divissel kéne beszélnünk. Tudom csinálni? Hát persze. Micsoda súranója van az öregnek. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground. But a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. As I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Kuttenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? Ismeri az apánkat, megkérdezte, hogy őnek is kell bemenekülnie. Azt mondta, hogy nem. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Megköszönte, hogy... Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Ezt adtuk a bőrünket, hogy figyelmeztessük őket. Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Azt mondta, hogy terelje be az embereket a várba, fel kell készülnünk a legrosszabbakra. De a másik az már jól pedzegette a dolgot, az már azt mondta, hogy ez Zsigmond királynak a hadserege lehet. Hogy magyarok, tehát ő már tudta, hogy miről van szó. Henry nincs jó állapotban. Jó, discovered a bed. Hol van a bedem? Az a bedem. Ó, jó, ez nem az én bedem, ez valaki más. Ária. Ott a bed, aha. Ez meg itt. Talk to Sir Robard. Meg van egy spék. Menjünk le. Villager. Ja, az mi? Mi?
látom, hogy már éhes is, meg álmos is. Beszéljünk vele. Robert. You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. I heard about your father. They say he was a swordsmith who moved to the countryside to make horseshoes. Ő is ismerte az apámat. I'm sure he had his reasons. He had a fine reputation. It's a great loss. Oh, ő egy nagy... és... látom, hogy a fater az valami nagyon... híres, megbecsült ember volt. You're fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojana here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Here you are, then. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the Outer Bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, my lady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, ma'am. When you've done, kastély you can sleep in úrnője. the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Felejtsem el levenni a koszos cipőmet, mielőtt lefekszem aludni. Na! Oké. Megyünk. Sült kacsa. Nem se kell kétszer mondani. Rajta azt tudjuk, hogy rohadt drága. Összesen elvisszük. Ama. Hagy szépen mindent. Mindent is gyerekek. Szédülök? Na, együnk. Azt mondja, hogy... Egyél egy kis kacsát. Na, így. Tick. Valamit mutat, hogy... Speech-em 1-es, karizmám 5-ös. Azt a minden, strength 2. Hol látom, hogy... Miért -1 a speech-em meg a karizmám? Tudok növelni. Figyeld már. Ó, ivás is van. Ha éhes vagyok és fáradt. Reputation. Talmberg, ott vagyunk most, ugye? Rovna, az itt nagyon nem ismernek. Skalicban. Ja, ki tudom nyitni. Hát ez komoly. Damage dealt. Damage taken. Arrows, hits taken. Eltaláltak. Az igen. Per points.
ilyeneket meg lehet tanulni. Perfect Throw. Húha. Mondjuk érdemes lenne maraton ment megtanulni. Speech Final Offer. Visibility. Hű, ez elég összetett ez a játék. Az biztos. Na jó. Show more. Info. Learn. Info. A 30%-a tovább bírom. Meg tudom tanulni. Tényleg igen. Manly odor. Emberszag. Ha koszos vagyok, akkor 50%-kal magasabb a karizmám, ha nővel beszélek, ugyanakkor az emberek mérföldekről ki fognak szagolni. Na jó van. Hát ez szülye. Na, egyél öcsém. Ott van, 52. Aha, Energy 19. Jó, mi van még? Egyél almát, az jót tesz. 4. 100. Jézusom, ezek meg megromlik, az alma, meg ilyenek is vannak benne. Atya úristen. Vegyük meg, mielőtt megromlanak. Van egy. Kenyér. Répa. Mondjuk egy kis... Hát, sajt az nagyon drága, azt el kéne adni. Meg lehet tenni a nyers csirkét is. Ez még grosen. Jó. Alkohol 0%. Két nap a szavatossága. Hát ezt nem hiszem. Meg ezt még anyám csinálta, szegény. Felkoncolták. Jó. Ez volt a lábamba? Ja, már küldjünk utána, na. Hát szerintem most már vagyunk. Mehetünk aludni. You're that lad from Skalitz. What in heaven's name happened there? Villager. Na, elmondhatjuk? Sigismund masszív ármi lesz. Hát nem kéne megülni. It seemed like any other day. And then I saw thick smoke rising above the hamlet of volt, mint bármelyik másnap. Soon Sigismund's army were finished there and came for us. Füstöt láttam. The order to attack must have come even before the alarm bell rang. God preserve us. The customer didn't make. We all ran towards the castle for shelter, but they were too fast for us. They slaughtered everyone they caught and torched their houses. I barely escaped, and they murdered my parents. God bless you, boy. I'm terribly sorry for your loss. Na, menjünk aludni. Azt mondja, hogy...
itt jöttem le valahol. Hát nem itt. Hát, hogy itt? Ez a vár. Nem csak ez. Ott. Igen. Igen. Ó, ez nem az én helyem. Nézzük meg a térképet. Go to the courtyard lodge and sleep there until morning. Okay. Be kell tenni. Ez az. Jó, bed. Oké. Na, és akkor be lehet állítani. Meddig aludjak? Ó, itt. Aha. Jézusom, komfortja van, komfort szintje van ezek. 1 óra. Hát reggelig aludjunk. Ez 10 óra. Kettőzzétek meg a zöldséget ma. Mindenkinek legyen nyitva a szeme. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but to tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you, but I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world, although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it, if you feel like it. Na, mondhatjuk neki azt, hogy... Ja, mondta, hogy nyomban beszéljem ki magamban nyugodtan, hogyha akarom. Hát, mondjuk el a... I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. I went to the tavern to buy ale for Father. I know it's a job for a groom, but I didn't mind,
because my girl Bianca worked there. I courted her a while and we agreed to meet in the evening, but our meeting was never to happen. Oh, dear boy. When I'd done all the errands, I headed back home. I promised Father I'd help him with his work, and I was looking forward to it. He was forging a sword for Sir Radzig. The sword was taking shape when Sir Radzig himself came to have a look at it. He praised Father's work and said that with his smithing skills, he could easily make a living in Prague or Vienna. You don't say. But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. I saw smoke on the horizon from a village Sigismund pillaged on the way to our town, which was soon to meet the same fate. God have mercy. And then death descended on Skalitz. I looked towards the tavern and saw a group of Cumans chasing down my Bianca, murdering her for sport. There was nothing I could do to help her. You mustn't blame yourself. She's with the Lord now. I ran to the castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. Gyakorlatilag most ugye elmeséljük, hogy mi történt. És... I needed a horse to get to the safety of Talmberg and to warn you all. And with all that was happening, you thought of others like a good Christian. Then I heard a scream. Választhatok, hogy mit meséljen el Harry, hogy kerekítsük a történetet. Nem hagy rá túl sok időt. I wanted to help her. God knows I wanted to, but... Even though I had the sword we made for Sir Radzig, they had me outnumbered and they were well armed too. I only just managed to grab one of their horses and ride off. I couldn't help her any more than I could have helped my parents. It wasn't your fault. I'll never forget the horror. It will haunt me for the rest of my life. Én most a malomnál történteket meséltem. That's terrible. How could something like that happen? God alone knows why he lets such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Elmeséli, hogy nagyon fiatalon. My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Provislavets, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king, and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone, and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. Oh. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom
And only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. 7 years. And was Harville punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. 7 évig volt. Sir Divish seems like saját várában rab a férje. He has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Your best years are still ahead of you. Would that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go and let you sleep. I enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. Milyen jó használjam a lábát. Na. Ja, álmodik, gondolom. Aha. Move in, people! Come on! Come on! We're running out of time! Quickly! We have to close the gates! You can't go back! Henry, help us! Help us, son. Don't be a coward. Támadta, hogy a szülei segítséget. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Aha, már jönnek erre. Azt jelentették az őrjáratból. Ó, ez közöső. Azt a mindenit. Until it blows over. Maybe. Only all they have to do is lean on Us. But don't be daunted by their numbers. Heed my commands, and all will end well. Hey, you men down there. Tell the people outside the walls to prepare for attack. Quickly, do you understand? What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmberg in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on scouts. Nem érti, hogy miért jönnek ide. Then who is it? Talán nem The scouts ő Givis az. sent to Skalitz to spy on Sigismund. Said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. What else did this másik kastély kitart egy ideig. Not much of anything. Before they could get close enough, this huge storm started. And you were right. Sigismund has a hell of a lot of soldiers, including all manner of mercenaries. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. God be with you.
goes there? Lucifer and all his minions. Who Lucifer. else, Rama? Sir Ansig. What a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir. He is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzik, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. Thank God. A brave young man. But tell me, friend, Most mondta, hogy how ide on earth értem did you manage a to get hírre. away? Thank God for this tempest. When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left the storm in the castle for more clement weather. We were able to sneak out right under their noses. Ki tudtak menekülni este. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night in Talmberg? No, no. When Sigismund finds the castle empty tomorrow, he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. What will you do then? We'll march to Ratai. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these people. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. I am sorry about what happened. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken care of them. Don't even think of going back there, you donkey. Are you tired of living? Sir! Quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I've seen you've grown a thick skin since your tribulation, sir. But thank you. We'll meet again when circumstances are more favorable. Farewell. Farewell, friend, and good fortune. Give my regards to Sir Hanush. I will, and good luck to you and your people too. These are dark times. Move out! Tovább mennek egy másik városba, másik várba, ami nagyobb, és ott van esélyük, hogy felvegyék a harcot ezzel a hadsereg ellen. Neki pedig azt mondta, hogy engem ne engedjenek ki a várból, nehogy vissza akarjak menni. I'll personally break every bone in his body. I want you to keep a close eye on everything nearby. Sigismund will surely have sent spies, and likely men as well, to follow the Skalitz people, now he knows they've fled. Keep your eyes peeled. Report everything to me at once. Understood? Na, kiadtad. Kiadta a parancsot. I need to have a word with you. Na, beszélni akar velem. Tudok segíteni? What is it you need? I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch of the battlements with my men? Is that a request or an order? I'd rather it was a request you answered yes to. Of course I'll help. I'll have to pay you back somehow after all you've done to me. Splendid. Don't worry. I'll tell the men to relieve you later. Take care. Oké, szóval megkért, hogy én is segítsek itt a figyelésben, mert az én szemem még fiatal és éles. És arra szüksége van. És ezt hogy kéne csinálni? Csak itt nézelődni kell és ki kell szúrni, hogyha jönnek.
Hát ha jönnek, akkor arról fognak jönni. Erről gondolom. Azt mondta, hogy kémeket fog küldeni meg. Ilyesmi. Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh? I don't think anything much will be happening today. Össze-vissza, mint egy birka. Gondolom ez az első örködésed. I will. Thank you. Skip time. Ha. Tehát tudom léptetni az időt. Hát akkor léptessük. Mennyit akarok léptetni, mint léptessünk egy órát. Nem, léptessünk 2. Start. Fogalmas is mennyit kéne léptetni. Egyébként ma 100%-on vagyok. Mások mi fog történni. Már felkelt a nap. Ez még mindig esik az eső. Meg tovább kéne léptetni. Mentsünk egyet biztos, ami biztos. Már. Hol lehet vele beszélni? Good health to you. What do you think? Mit gondol arról, hogy a Skalicnak, meg az embereknek, Skalici embereknek sikerült? What do you think about how the Skalitz folk managed to get away? Fortune smiled on them, that's for certain. Sigismund must be seething mosolygott a szerencse, az biztos. Fortune didn't smile on all of them. Oh shit. Sorry. And you know Sir Radzig Kobyla? I wouldn't say I know him. I've seen him a few times. Why do you ask? He must be a fine lord. Take such good care of every one of his serfs. Surely all the lords do that. I could tell you some stories. About Sigivish? Jesus, no. I didn't mean it like that. Just that I heard stories from other soldiers that would make your skin crawl. I see. Farewell. Ahol? Valami van. Let's go! Move it! Quick! Go! Let's go! Move it! Quick! Go! Wait until the morning. Sikerült? Ajjaj. Azt a mekkora hadsereg. Úristen, úgy fogjuk végezni, mint Skalitz. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over to his cause. We may be in for a surprise. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. The
That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? I am Sir Markwart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markwart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Radzig Kobyla, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown. Unfortunately, the insurgent escaped. Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time? As far as I know, the Sir Radzig of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzig is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Am I to inform the king then that Sir Radzig Kobyla is not at Talmberg and that he has your loyalty? Sir Radzig Kobyla is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Szóval azért támadták meg a falunkat, illetve azt a várat, mert a vezetőjét azzal vádolják, hogy lázadást pénzelt a királyi ezüstbányákból. Ugye itt most azt mondja el, hogy nincs itt az az ember. Aha, nem támadnak. Elhitte. Hát nincs is itt, mondjuk. My lord, you have my utmost admiration. Get on with you, Robard. Ez a Pali volt, aki megölte Henrynek az apját, meg az anyját. Sir Markwart von Aulitz. Did you see Vashek at the market the other day? Oh, aye. He was looking mighty smart. Szereznem kéne egy lovat. Visszamenni, hogy eltemessem a... My respects to you. Na. Azt mondja, hogy megkérdezhetjük, hogy Zsigmond miért támadta meg Skalitzot. Why did Sigismund burn down Skalitz and then come here too? That's war for you, lad.
Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies. Ezért támadták meg, elmondta, mert ugye vannak olyanok, akik nem igazán a Zsigmond mellett vannak, hanem ugye a testvére mellett, a csapodár mellett. És ugyanakkor ráadásul ott ezüstöt bányáztak, tehát egy rakás ezüstön ült, amivel támogathatta a hozzá hasonló Zsigmond elleneseket. Where did these humans come from anyway? I don't know much about them, only what the Chamberlain said. That they came to Hungary from the east and settled there. They're godless barbarians and merciless fighters. The nobles used to say the Hungarian king shouldn't enlist them, because they dishonor our rules of warfare. But when there's power and money to be had, it seems that honor isn't worth my spit. And believe me, it's always about power and money. What happened in Kuttenberg? Kuttenberg? Well, I'm just a simple soldier, but the good Lord gave me ears, and I've heard some things from Sir Divish and from those who fled from Sigismund's pillaging. Were there many? Indeed, but it was the Kuttenberg mercenaries who came to see me, because I knew them from before. I see. Listen, lad, these are all games of the high aristocracy. In Prague, a cabal of nobles rebelled against King Wenceslas, wealthy aristocrats who took against our king for reasons of their own. There's no doubt Sigismund had his fingers in the whole affair. Him and Wenceslas's cousin, Jobst. And that cabal helped him abduct the king. So then why did Sigismund attack Kuttenberg? Why do you think? I suppose because it has a strategic position and good fortifications, so it can be used as a base for raids, giving you control of the whole territory and good defences too, if you need them. Not at all. King Charles, may God grant him eternal glory, built Prague into a proper royal city, while King Wenceslas took a liking to Kuttenberg. After Prague, it's the most important city in Bohemia, in the entire Holy Roman Empire. He who commands the Kuttenberg silver is king. So Kuttenberg sided with Wenceslas because he favoured it? Now you're starting to understand. When Sigismund imprisoned Wenceslas and took control of Prague, the people of Kuttenberg began to raise an army against him. So with the attack on Kuttenberg, Sigismund killed two birds with one stone. He defeated Wenceslas's most powerful allies before they could stand against him, and also gained immense wealth. Na hát mondjuk neki, hogy Skalitzba kell So Robard, I need to get to Skalitz. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Na, megpróbáljuk meggyőzni. Mondhatjuk azt neki, hogy ugye csak simán, hogy el kell temetnem a szüleimet. Vagy mondhatjuk azt, hogy engedj ki, mielőtt elveszíteném a hidegvéremet. Konfrontálódhatunk. Vagy együttérzéssel mondhatjuk neki azt, hogy ha az én helyemben lenne, ugyanezt tenné. So Robard, my parents died there. Mondjuk ezt. I can't leave them to be eaten by dogs. What would you do in my place? Sorry, lad, but I won't take orders. You'll have to wait until everything settles down, and maybe your lord will change his mind. Hát nem sikerült meggyőzni. Kicsit bebugoltatta. Főnök. Ó, van combat arena. Amit lehet gyakorolni.
lehet beszélni még vele. Semmi. Ez ugyanaz. It's terrible what's going on in our land. Moved on and we've got nothing to worry about. And we can always come and take shelter here at the castle. Anyway, you said yourself you don't believe a word Vilma says. Stop working yourself up. Everything's fine and that's how it'll stay. Aye, but... No buts. Everything will be all right. Got it? I suppose. Na. Innen fogjuk folytatni legközelebb. Kifejezetten érdekes az a játék. Azt kell, hogy mondjam, hogy meglátjuk, hogy folytatódik Henry története. Későbbiekben, hopp, ez egyből kilépett. Hát ez van. Tartsatok majd velem akkor is. Ha tetszett, lájkolhatjátok. Ma ingyen van. Találkozzunk a következő alkalommal. Szevasztok!